Tojásos nokedli fejes salátával visszatért a nagy nyári kedvenc, úgyhogy megmutatom, hogy készül nálunk a tojásos nokedli serpenyő. Ebbe teszünk egy pici vajat, közben a nokedlit visszamelegítjük a vízben, a vaj szépen elolvad, ebben a nokedlit le fogjuk pirítani. Vettünk 3 darab tojást, pici sót, ezt elverjük, úgyhogy mától 1 hónapon keresztül a Sziget-Szentmiklós éttermünkben tojás nokedli kapható. Gyertek, kóstoljátok meg! Házhoz is rendelhetitek, az étteremben is el lehet fogyasztani, jövő hónapban pedig Zuglóba lesz tojás nokedli. Jó, tehát a vaj elolvad szépen, a nokedli visszamelegedett, ezt lecsöpögtetjük. Ezt az ételt szerintem mindenki szereti és ismeri. Az adag is szintén óriási, mint mindig. Egy nagyon picit átforgatjuk a vajon. 3 darab tojás, pici sóval. Így, természetesen egy picit szottyosra hagyjuk, hogy ne kössön meg rajta a tojás teljesen, mert szerintem ezt mindenki úgy szereti. Egy nagy doboz fejes salátát fogtok hozzá kapni, nagyon finom, ecetes, cukros sós lével, aminek a levét meg is ihatjátok a végén. A nokedli elkészült, beletesszük egy dobozba. Az adag szintén óriási, itt van hozzá nagyon finom fejes saláta. De elkészült a tojásos nokedli fejes salátával, várunk mindenkit szeretettel, kövessétek oldalainkat, és ne felejtjétek a jelszavunkat, a Peters paszta, olasz tészták, magyar lélekkel.